Jöttem egy kis élményért. Ott vannak bent az élményeim. Ma mindjárt kiszedem őket. Ott és ott. Milyen jó néznek ki. Mindjárt kész vannak és dobok is befele. Mindig a pára csapódik. A sziget sarka legjobb. Csak úgy mondom, Joker-től. Kedvenc adozom. Korda Gyuri! Korda Gyurinak köszönhetjük! Rotty. Az már meg. Bátya kifogta a nényét! Nézzük csak meg, kinek a fia? Szerintetek csöves bánatos? Gyere csak ide a pádhoz! Esőpont megérkezett ma. Akadás. Nem szól. Épp, hogy beküldtem, már itt is volt. Fogom keresni. Meg is van az első kapás, gyerekek. A kicsi a hal, azt kell mondani. De jó erőben van. Épp, hogy eljöttem, azt ma halat kell fárasszak. Ez milyen dolog, gyerekek? Ez ilyenkor hogy van? Hadd nézzelek meg magamnak. Lehűlő vizek vannak, rávalód. Lehet. Gyerekek, az mi, hogy elszakadt és ezzel horgászok most? Dick, a hal ott van. Gyorsan elkaptam, beszorult. Dick! Komoly felszerelés, minek ide? Dick, tekerem a... Dick! Figyelj! Szót fárasztom a halat. Dick a bátyja, hogy horgászik? Dick a bátyja, így fogja a tokot. Egyszer kajak elszakadt. Dick a fék! Dick! Itt ez a gyönyörű tok. Egyből jobban érzi magát. Nem is kicsi. Ój, de szép, de gyönyörű vagy. Gyönyörű hal. Imádom. De hallod? Figyelj, milyen jól megy. Most hideg a víz. És a saját erőből el tud menni. Saját erőből. Jó. Bojlikat, az összezenni fog. Az nem fogja azt mondani. Ott a cuccos rajta. Lássuk, kivel állunk szembe. Bátya meg itt milyen nényét fogott. Itt te kis szaros, mit művelsz itt? Bátya mit fogott? Nem túl nagy, de legalább hal. Tudod, hol az irány? Csak úgy zárójelben megjegyezni, hogy megjött a következő halam. A bátya! Mutasd, kinek a fia vagy én? Köszönjük a látogatást! Hát ennyi volt Joker, köszönjük! Hát én ezt így szoktam, utolsó bot, kakalászás közben még kitámasztva. Volt, amikor elhúzta. És szépen elhagyjuk a helyszínt, 5 halat fogtunk, még pont egy tok, nem is volt rossz. Köszönjük Joker!